Na, kicsit megjárattam őket. A két kasza egyébként kicsit meg vagyok fázva. Na, szóval a két kasza az azért kicsit le voltam rakódva. Tehát füstölt is rendesen, amikor elindult meg minden. De hát már egy-két hónapja nem is voltak használva, úgyhogy megértem őket. Kis stíl, mint mindig jól indult. A kínaiak is. Ez mintha kicsit jobban pörögne, de viszont azon is állítottam. De szerintem az is jó pörög egyébként. Meg ez jobban ugrik. Ja, úgyhogy ennyi.